Hát sziasztok, Jánán, jöttünk egy meglepő jónak csomagunk, az már nagyon régóta váltunk, úgyhogy nagyon örülök, hogy végre megérkezett. Gyorsan meg is mutatom nektek, mert nagyon sok dolog jött benne. Érkezett nekünk 2 darab, azért mutatok meg mindent, mert sokat nem posztoltam, de ezeket is ugyanúgy tudjátok rendelni. Csak szóljatok nyugodtan, ha megnéztétek a videót. Ez 2 darab szíj, ami nagyon sok színben elérhető, okos órákon lehet cserélni ezeket a szíjakat, ez ahhoz való. Nagyon sok színben, fajtában van belőle, nem posztoltam még, ha érdekel titeket, akkor nyugodtan szóljatok, és akkor posztolok nektek. Ebből jött nekünk 2 darab. Aztán ugye jön a szagom, sokan kértétek most már, érkezett nekünk egy ilyen kis jópoka rénszarvasocska, aki ilyen kicsibe érkezik, és így ki lehet nyitni, ajtó elé, dísznek, asztalra, bárhova, aztán össze is lehet csukni. Ugyanilyen logikával működő érkezett nekünk egy hóemberecske. Ezek most is fejben meg nem mondom nektek, hogy hány centi magasak, de ha bárki szeretne, akkor szóljon és megmondom. Ez is összecsukva így néz ki, és akkor ki lehet nyitni, és akkor egy ilyen kis hóember köszöntő vagy bárhova ki lehet tenni vízmetőket, vagy ünnepet. Aztán, majd most már posztolgatok, mert egyre többen kerestek meg Messengeren, hogy posztoljak ünnepi dolgokat. Keresgetem őket folyamatosan, csak nehéz megtalálni azt, amit olyan. Aztán érkezett nekünk egy nagyon szép kis mikulásocska. Ez egy ilyen fehér, de nagyon sok színben van. Mikulás így lóg a lába, tehát bárhova fel tudjátok ültetni, van a kezében egy csomag, és akkor kis szemüvege van, meg van egy fehér puttonya, ez van pirosban, meg nagyon sok színben, egy szép hímzett a ruhája. Ez egy ilyen kis üdő mikulásocska. Érkezett egy szolárlámpánk is, azt nem tudom megmutatni nektek, mert azt már a drága jó édesanyám rendelte, és ki is lakta, hogy töltődjön, nagyon szép. Aztán érkezett nekünk 2, 4, 6 darabos ez a csoda szivacs, ami ugye ilyen cipőre bíró, cipőtisztításra, faltisztításra, ilyesmire nagyon jó. Ilyen érdekes anyaga van, nem tudom megbontani nektek, mert ilyen ragasztott, de meg tudom bontani. Bár mondjuk ettől nem érzitek. Igen, ez teljesen más anyag, mint egy mosogató szivacs. Ez olyan, hogy elég, ha csak egy kicsit megnedvesítitek, és akkor utána le lehet vele tisztítani a cipőt, ami koszos, a falfelületeket, például ilyen helyeket, vagy a rajzos székeket egy kicsit megnedvesítitek. Aztán érkezett nekünk egy gyönyörű legyezőnk. Ez egy ilyen szép nagy legyező, akár dísznek, akár bármire. Én például most megfogadtam, hogy el fogom kezdeni gyűjteni őket ilyen díszcélnak majd apránként. Aztán érkezett, ezt nem tudom bontani nektek, ez egy kávés, a múltkor is érkezett már ilyen, egy ilyen konyhai kávés matrica. Érkezett nekünk egy csomag, ezek gyönyörű szépek, 6 darabban egy csomagban, mindegyik külön csomagolva. Ez a selyemsálfogó, vagy pedig akár pólót fel tudtak vele fogni, 6 különböző gyönyörű szép mintájú, ilyen összefogó van benne. Hát én selyemsálnak tudom a legjobban elképzelni, de a képeken volt olyan is, aki a pulóvernek vagy a pólónak az aljára ugye csinált csomót, és azt fűzte bele. Ez egy nagyon szép ez a szett. Úgyhogy én nem is gondoltam, hogy életben ilyen szépek lesznek. Egyébként 90%-ban sokkal szebbek a termékek élőben, mint amilyenek a képeken. Úgyhogy ezért is szoktam nektek osztani mindig ilyenkor, mikor megjönnek a csomagok, akkor élőképeket. Érkezett megint egy csomag 3D-s színes pillangó, ezek színesek, és akkor ehhez van ugye egy csomag 2 oldalú ragasztó benne, és akkor arra ráragasztjuk a pillangót, meghajtjuk a szárnyait, és akkor bárhol felragaszthatjuk, és ebből ez 3D-s.
Ebből érkezett még egy ilyen variáció is, ez fekete-fehér, nagyon-nagyon szépek, ilyen csillámos a szárnyuk. Ezek viszont tapadósak, ha jól emlékszem, és akkor középen, vagy csak középen tapadnak talán, és akkor úgy kell a szárnyukat meghajtani, ez fekete-fehér, ilyen csillámos. Nem tudom, 30 darab van, azt hiszem talán benne, nem tudom, de posztoltam, azt tudom. Érkezett egy csomag, nem tudom mi, ezt valószínűleg valahonnan ajándékba kaptuk, de én azt hiszem, hogy ez egy ilyen kreatív dolog lehet. Ilyen kis alapok, amik rajta, ilyen gömb alapok, amik ilyen dróton vannak, ezeket szerintem ilyen dekor, mert hungarocsából van a golyó maga, és ezek ilyen dekornak, ilyen kreatívkodósoknak valók. Ezt szerintem ajándékba kaptuk. Érkezett gyönyörű szép 50 darab festett ilyen varható pillangó gomb, mindenféle mintával, nagyon szépek, látjátok, minden különböző mintájú gyönyörű pillangók vannak benne. Aztán érkezett nekünk egy szett, szívecskés szett, ezt is megpróbálom óvatosan megmutatni nektek. Ebben ugye van egy gyűrű, ami ilyen szívecskés, egy karperec, ezekben az a jó, hogy állíthatóak, illetve van egy nyaklánc és egy fülbevaló. Tehát ebből áll a szett. Érkezett egy ilyen nekünk, és akkor érkezett nekünk még nagyon sok ékszerből sok érkezett, arra sok megrendelésünk van, vagy sem van. Nagyon köszönöm nektek a bizalmatokat. Nagyon köszönöm a sok-sok megrendelést, hát csak most az utóbbi időben 3-at adtam le szinte egymás után. Érkezett nekünk 2 darab, ezt nem fogom kibontani, mert nem szeretném, ha összegabajodna. Virágtartó, ami ilyen makramé kötéssel van, ezt posztoltam, tehát láttátok, 2 darab van egy csomagban. Aztán érkezett nekünk egy csomag lufi alakú hűtőmágnes, 6 színben van, ez is ilyen nagyon jó pofa. Érkezett nekünk egy ilyen végtelen jellel ellátott ékszerszert. Ebben van egy gyűrű, egy nyaklánc, ugyanez a medállal, illetve egy pár fülbevaló, ilyen végtelen jellel, és akkor fölül nagyobb vagy apró kövek, alul pedig van egy nagy kő benne. Ezt nem tudom, hogy posztoltam, mert azért is csinálom a videókat, hogyha bármit a videóban látok, amit esetleg nem találtok már egy csoportban, vagy nem posztoltam, akkor bátran keressetek meg, és meg fogom nektek keresni, és meg fogom rendelni. Érkezett nekünk még egy csomag ilyen kis állatkás, vagy milyen kis palackavilla. Ugye ez ilyen gyerekeknek való gyümölcsöket fel tudtok vele szúrni, mindenféle állatfigurák, mindenféle színben vannak benne. Érkezett nekünk egy 50 darabos, hát ez aki szeret varni például, 50 darab olyan szalag van benne, amire az van írva, hogy kézzel készítve szeretettel, és különböző színek vannak benne. Érkezett nekünk ez is 50 darabos, színes kis favirág gombok, mindenféle színben, ezek ilyen festett favirágok. Aztán érkezett nekünk egy pár ilyen lógós fülbevaló, aminek gyöngyös a vége, rögtön mutatom nektek. Hoppá! Csinálsam. Az ilyen raffináltul van összerakva. Mindjárt mutatom meg. Ezt többféleképpen is lehet oldani, ez nagyon jó dolognak tűnik. Ezt hordhatjátok egyszer magában is, és akkor hordhatjátok úgy, hogy ez a dugója, a gyöngy maga, és akkor ez így ide elérő. Vagy pedig hordhatjátok úgy, hogy igen, tehát ezt magában, és akkor viszont megvan hozzá egy szilikonos dugó. De ezt is le tudjátok zárni, ilyen szilikon dugóval, nagyon szép, gyönyörű. Aztán érkezett nekünk még egy ékszerszett, egy gyönyörű smaragdzöld színű szett. Ebben van egy gyönyörű zöldköves gyűrű, ugyanolyan zöldköves nyaklánc hozzá, és ebben van fülbevaló, még egy pár gyönyörű zöldköves fülbevaló.
Azt hiszem, hogy ebbe talán még telkifalkötő is van, most nem tudom a kis csomagokat, mert nem akarom széjjel lebontani, mert hogy valamit elhagyjak belőle, vagy eltüntesse. Nem szeretnék csalódást okozni nektek. Érkezett nekünk 2 darab LED óra, ezek tudnak 6 féle színben világítani, ébreszteni, hőmérsékletet mutatni, ha jól emlékszem, így néz ki. Ez ugye elemmel működik, az elem nem tartozék, itt vannak rajta a beállítási lehetőségek, kell bele azt hiszem 3 darab ceruzának, ha jól emlékszem, és akkor mindjárt mondom nektek, hogy mutat a dátumot, igen, hőmérsékletet, és ugye mutatja az időt, és akkor lehet rajta még ébresztőt állítani, és 5 vagy 6 színben világít, ebben 2 darab érkezett nekünk. És akkor érkezett nekünk egy csomag mosogatókendő. Ezek nagyon jó anyagú kendők általában. Ez így néz ki, egy ilyen mosogatókendő, ez 25x25 cent, és ezt megjegyeztem. Ezzel törölgetni is tudtok, mosogatni is tudtok, tehát ezek nagyon jó kis anyagú kendők. Ebben azt hiszem, hogy 5 darab van egy csomagban, ha jól emlékszem. Már nem tudom biztosan, de ezt tudom, hogy posztoltam. Érkezett, hát ez minden rendelésnél érkezik a WC virág, úgyhogy nagyon szeretitek, meg én is folyamatosan használom, én is nagyon szeretem. Érkezett nekünk egy csomag önbefűzőtű, ennek csak annyi a trükkje, hogy nincsen lezárva a teteje, tehát nem kell kínlódni, hanem csak át kell rajta akasztani a cérnát, és akkor már lehet is vele varni. És akkor érkezett nekünk még egy 50 darabos, ugyanúgy festett díszgomb szettünk, ez is nagyon szép. És érkezett nekünk egy gyönyörű szép ilyen köves fülbevaló, ez is gyönyörű szép. És akkor érkezett még, hát ez is folyamatosan érkezik, a Sweet Home matrica, az édes otthon matrica. Ezt már ugye mutattam nektek kinyitva, és akkor még érkezett nekünk egy pár fülbevaló. Az pedig így néz ki, ilyen kis lógós, gyöngyös fülbevaló. Gyönyörű szép, úgyhogy a héten várok, még szerintem egy csomag meg fog érkezni a héten. Nagyon köszönöm a bizalmatokat, mindenkinek jelezni fogok, hogy megérkezett a csomag, ha bármit szeretnétek, kérdésetek van, de ha bármilyen ötletetek van esetleg, hogy mit posztoljak még nektek, már sokszor ötlettelen vagyok, hogy mi az, ami érdekel titeket, azt írjátok nekem, akár Messengeren, akár a csoportba, és nagyon-nagyon várom a képeket tőletek, hogy felrakva ezeket a dolgokat, hogy lássák mások is, hogy esetleg milyen jól mutat egy matrica, vagy hogy tapasztalatokat, hogy ti mit tapasztaltok ezekről a termékekről. Úgyhogy köszönöm, hogy most is tőlem rendeltetek, és várom a további rendelést, további szép napot nektek, sziasztok!